Sziasztok! Itt vagyunk Hajmáskéren. Meg fogjuk nézni a kaszárnyát. Hát eléggé silány az állapota, én még többször jártam itt az évek során, de most már egy éve nem voltam, és ahhoz képest, hogy egy éve nem voltam, azóta nagyon leromlott az állapota neki. Hát megpróbáljuk bejárni és megmutatni nektek belőle azt, amit meg lehet mutatni, meg ami megmarad belőle. De őszintén megmondom, hogy ha ide jöttök, meg sok videót láttam fönn a neten, vagy a YouTube-on, hát meg mindegy itt-ott, cikkeket, stb. Hát tényleg lassan most már eljut arra az állapotra, hogy el kell gondolkozni azon, hogy bemenjünk-e, vagy nem menjünk be, mert tényleg nagyon, mondjuk ki, szar az állapota. Hát előjáróban annyit, hogy 1909-ben kezdték el építeni, az építkezések 1910-re befejeződtek, majd 11-be adták át. Ferenc József kezdte el építetni, ugye az osztrák-magyar monarchia idején. Közép-Európa egyik legnagyobb katonai kaszárnyája volt. Volt neki saját húsüzeme, tejüzeme, lovardája. Fönn van ugye a gyakorlótér, amit máig használ ugye a NATO és a Magyar Honvédség. Fönn ugye ez akkor is megvolt, ez a terület. Itt egyébként, ott az Enikő sétálót látjátok, itt ez a rész, ez mind egy ilyen, hát megpróbálok bevágni ide, nem tudom, itt egy patak, tó volt, egy gyönyörű szép kiülővel egyébként a 30-as években, majd miután ugye a szovjetek 1945-ben az egészet elfoglalták, onnantól fogva ezt feltöltötték betonnal, alakulótér lett belőle, lebetonozták, és mindent az akkori gyönyörű parkból megszüntettek, ami volt, szovjet módszerekkel, és akkor lett ilyen az állapota egyébként, sajnos. Na jó, hát bejárjuk, aztán akkor meglátjuk, és majd hogyha úgy alakul, akkor felmegyünk a bástyához is, azaz a víztornyához, ami nem a kastély, és hát nem a kaszárnyának a vízellátását biztosította, hanem a mögötte lévő hadifogoly tábornak az ivóvízellátásához volt szükség rá, de arról majd később először megpróbálunk bejutni ide. Hát az állapotot erre értettem, ha megnézitek, hogy mindenhol. Tavaly előtt, mikor itt jártam, az egyik kis bástyája, bocs, hogy mutogatok, de csak itt tudom megmutatni, az olyan, tehát volt még egy itt, megvan a pontos neve, az most van leomlott, ott van előtte. Ez szomorú egyébként, mert én nem is tudom még ezt így hagyni, hogy ennyire ez leomoljon, tehát hogy ez az önkormányzat nem, na mindegy, hát az ő... Most vajon megvárják, amíg teljesen leomlik? Vagy valamit szerinted kezdenek? Semmit nem kezdenek, mert a magántulajdonban is leszarják igazából az egészet, és ez így Magyarországon egy teljesen jó. Látjátok ott az omlás rajta? Brutálisan leomlott egyébként az egész, tehát ezt nem gondoltam volna. Amikor ugye a régi, tehát ugye a videóim eltűntek YouTube-ról, azon volt egy, amit az egyik barátommal bejártuk, teljesen más volt akkor az egész. De hogy az oroszok köré épülték ezeket az emeletes házakat, ez szörnyű amúgy. Na gyere, Enci, menjünk be. Egy óvatosan beszökünk, gyere. Itt vannak gyorsan gyere itt, nehogy azt a mindenség itt neki. És itt vannak a tetőnek a darabjai is. Hát ez gyönyörűen leomlott az egész. Azért ez annak ide... Komolyan mondom, tehát... Mindent nem fog megmutatni, mert mindenhol nem fog bemenni, mert igazából annyi szoba van rajta, meg akkor az egész, hogy ezt mind bejárni egy videóba, és elmondani nem lehet. Először megmutatom ezt a parkot, mindenről megpróbálok nektek majd betenni képet, hogy ez milyen volt régen, meg hogy nézett ki, ezek még az eredeti kapuk. Olyan nehéz, mint a dög. Egy kis Brooklyn is van. Hát ott fel van dobva a cipő, mint hogyha banda háború lett volna itt. Ugye annak idején maga az egész nagyon szép lehetett, el tudom képzelni úgy, hogy hát igen, már először nézzük meg a bálterem részét, vagy először úgy menjünk, hogy nézzük meg a bálterem részét, és akkor úgy körbejövünk. Na,
Ott nem, ott a napóra, bocsánat, ott van, ott van. Ami elvileg még ma is ellátja funkcióját. Hát de igazából hajléktalan tanya lett az egészben. Itt is leomlott, basszus. Félelmetesen leélték az egészet. Ez volt régen a bálterem, az oroszoknál már moziterem néven futott. Na erről is majd megpróbálok képet, keresek erről is képet, hogy valahol itt állnak a régi emberek és ünnepelnek valamit. Stukkókat sajnos pár éve leverték róla a vandálok. Hogy fogjam be, basszus, nem láttam tökre fölkamerázni. Ott van. Lövősorák volt egy ágyú, vagy valami, ott van. Volt ebből a stukkóból egyébként több is. Durva mi? Durva mi? Zenékől meglepődött, hogy milyen szép amúgy az egész. Ezt állítólag meg az oroszok is egész jó rendbe tartották, csak aztán ugye a végére nagyba tehet hajmáskér lakossága arról, hogy ez így néz ki. Mert széthordták, széttörték, szétverték az egészet. Itt volt a mozitermük, ezt már az orosz szovjetek csinálták. És nem voltak kivetítések. Tehát brutálisan impozáns az egész. Mindjárt fölül is megmutatom. Itt is jó lépcső van. Ez meg gondolom, ami porta lehetett, vagy a fene tudja, mi ezek is beülő itt, vagy... Látod? Tehát mondom, csak ott viszlek, ahol tudsz jönni, mert itt fel tudsz jönni, de... Tehát ami ilyen, azon följövünk, de ami omlik, azon nem viszlek föl, hát nem akarlak megölni, basszus. Kedves, hogy nem akarlak megölni? Nézd meg, ott van. Ich liebe dich. Na. Te maradj itt, én kimegyek, jó? Hát ugye ilyen állapotok uralkodnak. Ha meghalnék, akkor örülök, hogy megismertelek. Jó? Kocsit megkapod. De a kulcs a nyakamban, majd a hullámnak a nyakából. Tehát ha vedd le a testemből. Az asztrális síkon, ha elindulok, akkor a kulcs a nyakamban lesz még. Ez az omlás. Tehát azért ide tényleg... Fú. Nagyon tönkrement az elmúlt években az egész. És még az a durva, hogy olyan ácsolat van rajta, hogy még mindig tart. Nézzétek meg ezt az ácsolatot. Azért össze volt rakva. Basszus. Itt meg ugye a padlás térből lehet átjutni a másik oldalra elvileg, de én most ide ez alá erre úgyatok, már nem megyek be. Mert ez itt eléggé szarul néz ki. És az a durva, hogy igen, itt meg a parkra. A parkra látsz rá. Kémények. Nagyon rossz állapotban van. Állószékes tető, ami még máig bírja. És milyen körülmények között bírja. Hát, miért nem mernék lenézni? És ez be volt vasalva, gyerekek, ez be volt vasalva annak idején, tehát ezt bevasalták. Azt a mindenit neki. Azért ez tényleg össze volt rakva ez a hely. Az a baj, órákat fel lehetne itt venni ezen, itt komolyan. Na nézzük tovább, hogy mik vannak. Mondom, minden szobában nem fogunk bemenni, meg minden, és a fontosabb részeit megmutatom nektek. Nézzétek, milyen szép állapotban megmaradtak ezek, és ki tudja meddig. Szépen ez is elkezd leomlani róla, meg összedőlni. Minden. Azért ez fejedelmi volt. Sőt, olyan képet is találtam, ahol megvolt, hogy itt milyen kert volt. Kint. Valószínűleg ez egy ilyen kis konditeremszerű lehetett. Húha! Húha, innen jobb is kijönni. Na?
Igen, valószínűleg ezek szobák lettek. Egyébként azt is olvastam, hogy voltak itt kurtizánok amúgy, képzeld el, akik állandó vizsgálaton estek át. És a tiszteknek voltak fenntartva. Ja, hát ezek ilyen izék itt, ezek ilyen szobák. Szerintem ilyen... Hű, ez kemény itt, basszus. Ki lehet ide menni vajon? Ki merjek ide menni, Jani? Te vezetsz? Te vezetsz? Jó. Nem merek kimenni. Nem merek. Vagy kimerjek? Jó van, kimerek itt oldalt talán azért. Az én súlyomat nem dől a 85 kg alatt. Fú. Nagyon fáj a szívem ezért az épületére amúgy. Igen, kár érte. Nagyon kár érteni. Figyelj, madár befészkelt oda. Ja, Istenem. Ennél jobb helyen nem is lehet a szegénynek amúgy. És még egy emeletet majd följebb kell egyébként. Fantasztikus. Szerintem itt nem kéne mászkálnom, nem? Én az egész épületre azt mondtam, hogy nem kell. De most már nyomissa. Most már? A csörükkel. Aha, itt kell fölmennünk Hát fel a tornyából, de nem merek menni, mert az nagyon van már. Nem jössz fel, Eni? Azt csipog nekem, hogy nem jön fel a lépcsőn, mert fél. Itt csipog, itt hallom. Ott is már ledőlt egyébként az egyik torony. Ide föl lehetne úgy menni, de nem megyek föl, mert az tényleg már veszélyes. Veszélyessé vált. Pedig itt lehetne fölmenni a toronyba. És te hol leszel addig? A gyerekek ezt nagyon elhagyták ezt az épületet. Ja, hát igazából én ott voltam fönn, ezt mondta Zeni, hogy ne. Igen, vissza. Jézusom, fölnézek, én is rosszul vagyok. És hangsúlyoznám, ez egy nagyon szép hely videón, de ide ne jöjjön senki, mert ide nem szabad, mi sem vagyunk itt. Na hát azt beszéltük, hogy igazából most eljöttök, megnézitek, meg ha nem vagytok elszánt urbexesek, akkor föl a toronyba, vagy be ezekre az omladékos részekre, a tetőomlik, ne nagyon menjetek be, mert tényleg veszélyes. Pedig aztán elég bevállalós vagyok, mert sok helyre bejárkáltam régen is, de igazán az Enikőnek ez tényleg nagyon durván leomlott. Tehát ez olyan szinten el lett hanyagolva, meg szerintem most ez a tél, ez a -20 fok, meg ez rettentő farkasordító hideg, ami volt, most aztán tényleg megadtanak egy elemdöfést, mert amit láttok a toronyban, hát ennyire tudok megzoomolni az oszmóval, de látjátok azokat a kis tornyokat ott a szélén, megvannak a neve, hogy mi, nem tudom. Omlik, tehát dől minden, az erkélyek, a cserepek esnek, a falak omlanak, ebből lehetett volna bármit is csinálni. Csak ha utána olvastak az interneten, ennek rengetegféle tulajdonosa volt. Mert ez 90-ben, ugye az első orosz katonák 89-ben innen mentek ki, és ugye onnantól átadták ugye a, mit tudom én, ZRT-nek utána magántól, svájci céghez került, utána most valami festőművész kezében van, és senki nem foglalkozik vele. Semmilyen állapot megóvást nem kapott az épület. Tényleg ki van téve annak, hogy omoljon egy az egybe. Most elmegyünk, megnézzük a bástyát, az egy fokkal jobb állapotban van, mert ugye ez csak egy különálló épület, és az ugye megmaradt. Hát meglátjuk itt, meg lent, amit láttok, ezek részben felújított épületek már, ezek is hozzátartoztak régen a táborhoz. Ezekben ilyen lovarda, léghajócsarnok, ott később a 30-as években lefele ilyen harckocsi szerelő műhelyek, ágyújavító műhelyek voltak. Ezek ugye magánkézbe kerültek, és mind ugye látjátok, fel lettek újítva. Ugye maga a nagy épület nem lett, ugye maga a parancsnoksági épület nem lett felújítva. Itt a szovjeteknek volt egy kórháza, azt ott látjátok, oda se lehet egyébként bemenni, le van zárva. Felértünk a toronyhoz, a víztoronyhoz, bástya, úgynevezett bástyához, azért kapta azt, mert sok bástya alakjai vannak, az előző videóban is mindig van egy pofára estem. Itt is folytatom ezt a tendenciát. Ott látjátok a távolba ugye a parancsnoksági épületet. Itt pedig ugye maga ugye a víztorony. Na ez látta el a hadifogoly tábornak az ivóvíz. Ez biztos, hogy az ivóvizet, ott van a honvédségi terület egyébként. Ott. Az már ott honvédségi terület.
Hidroglobus. Ugyancsak a ruszki érába épült. Ennél ide be tudsz jönni egyébként, mert itt nem kell félni, mert betonlépcső van. Vagy ha csak szeretnél, akkor gyere. Itt van egy nagyon durva érdekesség. A Zeni csinál róla képeket, úgyis a végére megint vágok be. Hogy itt az összes itt állomásozó, vagy itt őrködő, vagy nem tudom hogyan mondjam, szovjet katona belevéste a nevét a téglába. Itt is nézzétek meg, egy csomó van. Valamelyiknél még ki lehet venni az évszámot, Zeni majd picture róluk nektek, készít majd fotográfiát. De vannak egyébként, nézzétek meg, ahol. Szóval 1959. Ahol jobban fel is lehetne mászni, de majd azzal a telefonnal jól meg lehet zoomolni. És akkor majd még ott ő tud fotográfiákat készíteni erről. Elég érdekes egy tájolása van ennek az épületnek, amúgy ilyen dombon van fel, hát nyilvánvalóan a lejtést meg kellett oldani, hogy lefolyjon a víz hadifogolytáborba. Egy pillanatra megmutatom nektek, aztán bemegyünk, hogy hol is helyezkedett el ez a hadifogolytábor, olasz, szerb és ilyen nációjú hadifoglyokat tartottak fogva, vagy őriztek. Olaszok is voltak, nagyon sok olasz. Nem megyek le, mert már honvédségi terület az is csak, azért tudom, mert én éltem itt Hajmáskéren, és tudom, hogy ott már visszafordítanak. Itt volt lenn, majd erről is megpróbálok mindjárt jövök, Eni, képet készíteni. Ott, ahol látjátok azt a beton, na csak befogom, tehát azt ott, annak a vonalából lefele volt hadifogolytábor itt ebben a völgyben helyezkedett el. Itt lent. Így. Látjátok? Tehát, bocsánat, itt lent volt végig. Így, ahogy mutatok, végig helyezkedett el. Nyilvánvalóan ugye így tudták ellátni az ivóvízellátást amúgy. Vannak rajta lövésnyomok, sérülésnyomok. Nem tudni azt, hogy azok mikor keletkeztek rajta, de valószínűleg a 1945-ben, mikor az oroszok 45 márciusában elfoglalták a települést, akkor általában a németek tornyából ugye be tudták lőni a környéket. Én is valószínűleg is tartom, hogy meg is tették őket ismerve. Bemegyünk, aztán ott is egy-két felvételt készítek róla. Jön a katonai helikopter. Meg is fordult itt felettünk a helikopter. Eni, talán le is fényképezted? Igen. Valószínűleg azért ugye, mert már lehet, hogy ez is műveleti lehet bejönni. Jön vissza? Gyere be, gyere be! Gyere be! Aztán lesétálunk. Akciódús felvételek, helikopter meg minden. Hát ez az alja, ez nem egy nagy durralás amúgy, mert itt sok mindent nem tudsz felvenni igazából, mert ez maga egy víztorony. Helikopter röpköd, bár mondjuk szerintem ő tudja, hogy mi itt vagyunk benn. Fölmegyek ide, jó, de jövök is le, mert nagyon mély. Vagy összar a lépcső itt is. Hát, Eni, följöttél? Elpróbálok itt fölmenni egy darabig, jó? Tehát te csak maradj ott, ahol vagy, de lehet, hogy én se. Hát ilyen vas lépcsők vannak, ez még engem elbír, de... Hát gyerekek, ide inkább szerintem. Nem, vagy nagyon elszánt urbexesek, akkor ne gyertek fel. Megpróbálok a tartályba belekamerázni. De ez is már sokkal rosszabb állapotban van, mint amikor itt voltam utoljára. Hűha. Ennikől nem marad, de maradjon, és nem is engedném ide feljönni. Fú, de nyomasztó ez a hely. Mindjárt megyek le, jó? Fú, de nyomasztó ez. Nézzétek meg. Itt a kilátás. És itt
Itt egész jó lépcső, ez a lépcső egész jó. Most már jó fönn vagyok. Hogy jöttünk át. Hú, baszki. Ez nagyon le van, gyerekek. Nézzétek. Szóval itt jutsz ki a tetejére, de senki meg ne próbálja. Láttam, aki megpróbálta sajnos, és fölment, de én nem tudom, én nem mernék. Tehát itt nagyon-nagyon elrohadt. Biztos, aki nagyon elszánt, az fel tud, viszont itt a tartály. Milyen látta az ivóvízzel. Ott voltak a bevezetések. Nagyon komoly volt. Úgyhogy vigyázni kell itt is. Tehát ez is olyan, hogy az menjen fel. Tehát mondom, fel lehet menni a tetejére biztosan, de én azért nem akarok egy lábtöréssel elkerülni egy olyan helyről, ami amúgy is problémás, hogy nem mehetsz be, vagy bemehetsz, mert be lehet menni, mert itt van, be lehet menni, csak ugye józanészre kell gondolkozni, de egyébként nagyon durván néz ki ez is. Kisebb sérülések vannak rajta, ugye azokat, mint mondtam, hogy a háborúból szerezte. De ez ahhoz képest az egész jó megmaradt. Nyilvánvalóan ezt annyira nem is élték le, meg mint hogy ez masszívabban lenne megépítve, nem? Sokkal. Ugye? Ez is lövés, vagy ez nem? Fene tudja. Vannak ugye tehát írások róla, hogy belelőttek, nem lőttek. Tehát nem lehet tudni, ki lőtt bele. Lehet a ruszkik lőttek bele, amikor már itt állomásoztak, lehet a németek lőttek bele, amikor védekeztek, nem tudni. Ugye errefele mögöttünk van, ugye arrafele van ugye Öskü, hogy ott megint nagy harcok voltak. Most majd át fogunk menni, mert ott meg akarom mutatni a futóárkokat, azok viszont megvannak még a háborúból, és errefele tájolva. Az marha érdekes megint amúgy kézzel, amiket kiástak. És azok megvannak a domboldalban egyébként a mai napig. Nézzétek meg, így múlik el a világ dicsősége. Ez egy 500-as. És ide be van dobva, itt rohad, itt teszi az enyészet. Ezt komolyan mondom, hogy a szívem szakad meg mindjárt érte. Hogy miért? Miért? Vajon miért? Most pedig már Öskü határában vagyunk, itt vannak ezek a dombok. Nagyon érdekes, ezt is nézzétek meg, egyébként az útról jól láthatóak. Na és nekem, én ennek utána néztem, hogy ezeken valahol ki van ásva a háborúban létrehozott védelmi árkok. Én ezt meg fogom keresni, ennél úgyse fog szerintem. Én felmegyek oda, utána jössz majd? Megkeresem, gyerekek, legalábbis én felmegyek oda, mert nagyon kíváncsi vagyok, mert engem betettek azzal, hogy ezek itt vannak. Hát igen, jók voltak az infóim, fel is jöttem teljesen a tetejére, és amúgy itt vannak. Tényleg itt vannak. Nézzétek! Végig lehet látni, hogy hol vezetett a zárokrendszer lefele. Nézzétek meg! Nagyon durva egyébként. Tehát, hogy mit beláttak innen. De sőt, még a túloldalt is látni maradványait. Egészen le ott is vannak maradványai. Egészen le ott is végig vannak maradványai. Hát egy 6 szintér kutató jobban meg tudná mondani, de végig látszik, igen. Amit leírtak, pontosan az van. Igen. Itt is, tessék. Itt vannak. Látjátok? Nagyon komoly az egész. Szerintem egy fémkeresővel lemenni biztos, hogy találnál ezt-azt. Igen, ez az. Pontosan ez az. Alul is látszanak még a nyomai. Itt legalul. Látszanak a nyomok végig. Itt fölül is. Itt is. Itt is végig, már ugye temettek be rajta, meg az idő azért már evett meg rajta. De valóban itt volt, és ez mesterségesen létrehozott emberi. Nézzétek meg végig kiásva. Tessék. Abba vagyok bent tulajdonképpen, benne állok. Csak ugye az idő. Nagyon komoly basszus. Fú, ez történelem itt. Végeste végig hajmáskérrel gyakorlótér van. Lőgyakorlatokat itt szokták tartani.
Eszméletlen. Eszméletlen szép a kilátás innen. Távolba ugye Veszprém. Távolba Veszprém. Ott látjátok ugye a bástyát és a bástyát és a parancsnoksági épületnek a sziluettjét. Nagyon szép az egész. Az árkokat mindenhol látni, viszont látjátok ott is a védelmi rendszereket, amiket kiástak annak idején. Azt mindent látni. Ez nagyon durva. Innen nagyon durva, ugye innen fogták le az utat, vagy próbálták lefogni az utat. És ott lenni is ránézitek. Most innen föntről teljesen jól látszik. Látjátok, hogy így keresztbe megy? Hogy ez mind annak a védelmi rendszernek a nyomai, amivel ezt az egészet leerősítették itt annak idején. Hát mondjuk ez egy szép kis játszótér volt. Mert igazából csak az útról kellett lőniük. Átjöttünk Ösküre, megnézni a Gomba templomot. Ott egy tetőkutya. Úgy kerek templom. Kerek templom, amúgy igen, de a Gomba lett. népi nyelv szerint Gomba templom. Ezt Öskün találjátok, majd másképp után talán 2 kilométer, talán 3. Ja. Látogatható elvileg. Hát kivártunk mi is egy ilyen misét, vagy nem tudom mi volt. Egy órát nem voltunk egy parkban, itt mellette van egy park, ami nagyon szép. Ott vannak a fiatalok a patakban, játszanak a kutyával. Egyébként nagyon hangulatos az egész, tehát nagyon jól néz ki. Ez valami közösségi tér lehet szerintem egyébként Öskün. Ahogy nézem, legalábbis ez a... De azért a pofára esés nem maradhat meg itt se. Vagy maradhat ki. Ez viszont Árpád-kori állítólag. Vagyis hát nem állítólag, hanem Árpád-kori, ott van lent a története. Már ezt is többször átépítették. Hú! Majd ennek a fényképen a végén látjátok, hogy milyen. Aha. Hát ez latinul van valószínűleg. No. Innen pedig Bakonya alsó részét lehet látni. Nagyon jól néz ki ez is egyébként. Ide csak átjöttünk körülnézni, hogy mi van itt. Mondom, megnézzük, hogy mi van már itt. Ezt is felvesszük itt. Hangulatos nagyon. Ide is érdemes eljönni, mondjuk itt aztán lehet dombokat mászni. Mert egész Öskü tele van dombokkal. Megfúj a szél is. Komoly elmenni? Igen. Hátrébb kell mennem. Nagy. Very big. Így. Igen. Azért annak idején jelzett volna egy templom durva, nem? Hát Árpád-kori mondjuk. Szóval, hogy azóta itt van valami, ez kemény. Ezután pedig meg fogjuk nézni Hajmáskéren az első világháborús katonai temetőt. Azt is elvileg látogatható, viszont Veszprémben is egyszer a német katonai temetőt is meg akarom nézni. Csak mindent összehozni egy videóba egyszerre, az nagyon nehéz. Jó, szóval ez itt van Öskün, majd csekkoljátok le, hogyha erre jártok. Hát erről is lehetne egy hosszabb videó, csak itt be kéne jutni. Az az út, amit kérdeztél. Ott lemennek, ott fölmennek, átmennek a dombon, és ott mennek hazafelé. Tényleg? Aha! Ja igen, ott mennek le az idősek. Értem, ja, hát akkor ez egy ilyen... Kemény nekik ezt megmászni. Hát azért ez egy kemény, ja. Durva. Jó. Úgyhogy ezt is érdemes megnézzetek. A kilátás az nagyon szép viszont innen is. Majd Dani csinál képeket, bár annyi képet csinált, hogy nem tudom mennyit fog tudni belevágni a videóba. De meglátjuk. Mondom, majd külön a blogra, csak el kell indítani. Igen, lesz majd egy blog. És a Daninek a képei lesznek. Majd ez hol lesz? Facebookon? Vagy hol? Aha. Facebookon lesz majd. Majd is belinkelem a videók alá, vagy videóra, és ott meg tudjátok majd nézni. Lesznek neki képek. Mindenről is lesznek képei. Na, átmegyünk a katonai temetőt, megnézzük akkor. Itt vagyunk a katonatemetőnél. Hajmáskére, hogy befordultuk a 8-as főútról, egyből itt van egyébként.
Megpróbálunk átjutni, hogyha itt a stáb ellenére nem 90-en jönnének mondjuk, az nagyon jó lenne. Nagyon szépen rendbe lett rakva, nem olyan régen lett felújítva. Itt van is róla írás. Hallottak nemzetisége, magyar, cseh, lengyel, olasz, orosz, osztrák, román, szerb. Na nézzük gyerekek, hogy mi van itt. Húha, ezen jó sok írás van. In diesem, Greffeld, Ruhen. Hú, mennyi német katona, de itt aztán másik világháborús végig nézzétek meg. Például von Lübenach, Kuno, 1904, 1945 első 30. Igen, ez másik világháborús, ez mind német. 515 német katona. Már csak az a kérdés, hogy ők hol eshettek el? A környéken? Gondolom, hogy ide vannak eltemetve. Ewald Herzog emlékére 1909, 1945, harmadik hó 6. Akkor indult a Führingszer-Waffen hadművelet, nem? Vagy az előbb, vagy később? Azt hiszem 20-a körül talán, vagy 15-a körül, valami ilyesmi körül indult a tavaszébredés hadművelet. Igen, mert a halálozások is arra tehetőek, ahogy nézem, hogy ilyen harmadik hó. Igen. Ők itt a környéken akkor, és azért vannak itt, nem csak azért mondom, hogy azért vannak itt, mert vannak olyan temetők, ahova máshonnan is oda vittek. Tehát nem konkrétan ott estek, például a fehérvári harcokban elesett katonák is lehet kerültek ide. Vagy éppen a Veszprém környék harcokban elesett katonák kerültek ide. Tudod, most ez nem úgy van, hogy egy helyre mindenkit, hogy aztán ezek is ismeretlen katonák lehettek, a fene se tudja. De valószínűleg tartom. De nagyon szépen helyreállították, mert a Veszprémből elvészetteket az is igen csak jól néz ki. De lehet be is ugrunk, és ezt fel is vesszük a Veszprémit is. Nem tudom, hogy meglátom. Szépen helyreállították, nem Eni? 515 német katona van ott. Szomorú. Jó, gyerekek. Még egy kinder tojás nyitás az lesz. Ki fogja nyitni. Aztán legközelebb is majd elkalauzolódunk valahova. Nem tudjuk, hogy hova. Majd azt meglátjuk, hogy ahol lesz olyan hely, ahova érdemes elmenni. Ott a távol a parancsnoksági épület és a víztorony a bástya. Na nézzük meg, mi van abban a kinderben. A kinder tojás bontás sem marad el, ebben a részben se. Jó, szegély. Megolvadt az autóba, beállítjuk a kezetartóba. Mi van, ha ugyanaz lesz benne? Akkor lesz 2. Nem, ez valami. Ez egy dinoszaurusz. De érted, mert nem látom így. Próbálom. Csak arra előbb összerakom. Ez 2 egész darabból áll. Ez egy dino? Ez egy kicsike Tyrannosaurus. Tessék. Neked való az a dino. Igen. Egyébként egész szép kis minőségi darab. Az is megy a gyűjtőbe? A gyűjtésbe oda? Hát megy a másik mellé a táskába. Mert van egy unikorn is, vagy ilyen unikorn is. Meg most egy T-rex. T-rex. Következőre nem tudom, hogy hol fogunk elmenni, de lehet valami vár lesz most. Már elfáradtunk nagyon egyébként, nem tudok beszélni. Lehet, hogy vár lesz, fene se tudja. Majd meglátjuk, hogy mi lesz a következő. Abba is lesz majd kinder. A következőbe is. Na jó van.
Akkor igazából ennyi szerintem. Ennyi. Jó éjszakát. Jó gyerekek. éjszakát. Sziasztok.